Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mit csinál, mit nem csinál. Úgyhogy ezzel foglalkozunk ma, és megnézzük, hogy mi van vele. Mi van ezzel a szeretett személlyel? Mi van vele? Mit tudhatunk meg az ő jelenlegi állapotáról? Mivel tölti az idejét? Kitartóan küzd a félelmeivel, azzal a bizonytalansággal, hogy esetleg egyeseknél az anyagi bizonytalansággal, a másikaknál pedig az, hogy hogyan döntsön, hogy mit csináljon. Ha így dönt, akkor jó lesz-e, ha úgy dönt, az jó lesz-e. Lehet, hogy vannak ilyen nyugodtabb periódusai, amikor nem ezzel foglalkozik, amikor nem azt éli meg, hogy ez mennyire nehéz neki, de aztán vannak olyan időszak, amikor ez újra előtérbe kerül, és akkor ő nem érzi jól magát, nagyon nem érzi jól magát ettől, mert itt van ez a féltékenység, az a félelmet is jelenti, tehát fél, na megnézzük, hogy mitől fél ennyire, milyen félelmek gyötrik igazából. Fél azoktól a vágyaitól, amelyek őt egy új irányba csábítanák. Ezek tényleg ilyen csábító vágyak, és az ő belső gondolatai szerint, belső megélései szerint ezek nagyon pozitív hasznot hoznának, vagy hozadéka lenne, hogyha ő ebbe beleállna, de mégis fél, és pont ez a kettőség az, amelyik, ami miatt itt bizonytalankodik. Lehet, hogy úgy gondolja, na és akkor így meg is jelenik, hogy itt az, hogy ő tulajdonképpen azt gondolja, hogy ezek a vágyak, amelyek őt új irányba csábítják, annak az nagyon-nagyon jó lenne az ő számára, de az eszével, azzal meg azt gondolja, hogy jaj, és mi van akkor, hogyha meg nem sikerül, és akkor mi van akkor, hogyha ez így nem jön össze, és akkor ezzel a kettő között itt billeg, és úgy mondtam, hogy vannak nyugi időszakai, amikor ezen nem rugózik, de vannak olyan időszak, amikor szinte 0-24-ben ezen rugózik, és emiatt van. Na nézzük itt a bírót, hogy miért van itt még ez a bizonytalanság. Hát lehetnek a környezetében hangok, vagy legalábbis lehet az életében volt olyan személy, aki állandóan azt szajkózta, vagy súlykolta belé, hogy ő tulajdonképpen nem képes ilyen nagy dolgot véghez vinni, ő nem alkalmas arra, ő nem, tehát hogy ezt a kisitűségét folyamatosan éltette, vagy ezt a folyamatosan etette, növelte benne, hogy még inkább, és úgy például még az is lehet, hogy egyeseknél az is ott volt, hogy ő értéktelen, tehát hogy így anyagilag is nem tudja megteremteni, mert hogy ő lelkileg is értéktelen, és nem alkalmas arra, hogy ő bármilyen új dologba belefogjon, mert sosem lesz belőle semmi. És amikor ezt halljuk, újra és újra a környezetünkből, főleg egy olyan személytől, aki fontos a számunkra, mindegy, hogy kit jelöl itt most ez az özvegyasszonykártya, akkor hajlamosak vagyunk elhinni, mert hogy úgy működik az emberi lélek, hogyha sokan és sokszor mondják, akkor azt hiszük, hogy az az igaz, pedig nem. A legtöbb esetben ez a sötétségnek, vagy a sátánnak, vagy kinének nevezi, az árnyékénünknek, mindegy, annak
akna munkája. Tehát amikor mi érezzük magunkban az erőt, de mindenhonnan meg azt mondják, hogy nem lesz az jó neked, na akkor olyankor azt tudni kell, hogy az nekünk egy próbatétel, hogy mennyire bízunk magunkban. És ez a bizalom, ez nagyon fontos, mert a bizalom az tulajdonképpen ilyenkor nem csak magunkban, hanem az univerzumban, a teremtőbe vetett hitünket is próbára teszi, és akkor ez az, ami általában aki bevállalja, az megjutalmazzák. Na nem mindig úgy, ahogyan mi gondoljuk, de hosszú távon mégiscsak nekünk az jó lesz, ahogyan a jutalmatot megkapjuk. Na megnézzük akkor, hogy veled kapcsolatosan, a nézővel kapcsolatban ez a szeretett, kedves, mit gondol, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan, mit gondol ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatban, mit gondol vele kapcsolatban, milyen gondolatai vannak. Hát láthatóan a veled kapcsolatos gondolataiban is megjelenik a reménytelenség, mint az előbb, amit láttunk, tehát hogy biztos, hogy vannak veled kapcsolatban olyan gondolatai, ami számára bizakodóak, de az is látszik, hogy itt van megint az, hogy ahhoz viszont akkora változás kellene, hát ahhoz ő nem elég jó, és mivel itt középen a betegség van, ez őt nagyon, nagyon letaglózza, padlóra küldi, mondhatnám így, mert hát látszik, hogy egyébként meg nem nagyon vagytok együtt, nem igazán túl sokszor, nem találkoztok túl sokszor, nem is biztos, hogy a kommunikáció is túl gyakori, tehát hogy ez az egész így őt padlóra küldi, és a reménytelenség szakadékába taszítja. Na nézzük itt a katonatisztet. Miért van itt? Annak ellenére, hogy nem túl gyakran találkoztak és nem túl gyakran beszéltek, amikor mégis, akkor valószínűleg azért nagyon szenvedélyes tud ez lenni, és ez ő neki folyamatosan ott van a gondolataiban, és újra és újra arra vágyik, hogy ezt megtapasztalja, és menjen hozzád, mehessen hozzád, és ez most nincs meg neki. Na megnézzük a betegséget, hogy ez hogy jelenik meg akkor nála. Más irányban vehetett, vagy más fajta új kezdetet indíthatott el, vagy más foglalja le jelenleg az életét, mint újdonság, és emiatt azokat a találkozásokat, amiket veled megél, azokat háttérbe kell szorítania, és azok, mint ahogy mondtam, úgy látom, hogy kevés van belőle, és ennek ez az oka, hogy ő valami másba kezdett bele, ami nem teszi őt boldoggá, de lehet, hogy ez ilyen egyfajta kényszerűség, és amit legalábbis ő így érzi, így gondolja, hogy neki azt kényszerűségből meg kell tennie. Na, itt a halálra kérnék szépen. Halálra kérek, hogy milyen változás és milyen akadályok. Hát igen, a belső a nagy változás ahhoz, hogy ő képes legyen megváltoztatni az ő hozzáállását, képes legyen elhinni, és a reménytelenségből a reményt megélni, ahhoz neki belül kellene a belső monológiait kellene megszüntetni, a kishitűségét, az önáltatását, hogy ő mire alkalmas és mire nem, ezeket kellene neki levetkőznie,
és ez lenne az, ami fontos lenne ahhoz, hogy a változás beinduljon. Lehetséges, hogy ez benned is ott van, nem biztos, hogy ugyanolyan súlyozással, mint ahogy ő benne, nem biztos, hogy ugyanolyan arányban, mint ahogy ő benne, mert általában ilyen kapcsolataink vannak, akik valamiképpen a saját megdolgozandónkat, vagy leckéinket mutatják meg nekünk, csak nem vesszük észre, mert azt hiszük, hogy ő neki van ilyen problémája, nekünk is van. Tehát ilyenkor, amikor ilyet látunk, akkor érdemes elgondolkodni, hogy mi magunkban hol csináljuk ugyanezt, amit most itt én elmondtam, és azért mondom el ilyen részletesen, hogy könnyebben, és nem ilyen virágnyelven, mint ahogy néhány helyen olvasom, hogy jobban magunkra ismerjünk belőle. Na, nézzük akkor, hogy milyen érzései vannak ennek a szeretett kedvesnek, mit érez ez a szeretett személy a néző iránt. Erre vagyunk kíváncsiak, hogy milyen érzései vannak. Milyen érzései vannak neki ezzel a nézővel kapcsolatosan. Hát nem látja esélyét annak, hogy kettőtök között ilyen komoly elkötelezett kapcsolat lehetne, és talán ezek az érzések azok, amelyek ott az előbb már megmutatkoztak, hogy ő neki vannak ezzel kapcsolatosan gondolatai, vannak ezzel kapcsolatosan reményei, de ugye ott van a valóság, amit az egója elévetít. Hát a legelsőnél, ha emlékeztek, hogy itt volt a bíró, és aztán a kevés pénz, tehát hogy nincsen ennek esélye, és itt is a kevés pénz jött ki legelőször, tehát hogy nincsenek esélye, hogy kettőtök között ilyen mély kötődés legyen, pedig ez az ő gondolatainak, érzéseinek a középpontja, hogy jó lenne, hogyha erre lehetőség adódna, jó lenne, hogyha ezt a kommunikációban is el tudná mondani. Hát megnézzük, hogy adódik-e rá lehetőség. Na, az üzenetre kérünk szépen, hogy lesz-e itt, és miről lesz a kommunikáció. Ha kommunikáltok, vagy ha ő kommunikálna, akkor valószínűleg beszélne arról, hogy milyen nagyon fél attól, hogy a találkozások hiánya, vagy az, hogy nincs olyan módon és olyan mértékben, ahogyan ezt ő szeretné, attól fél, hogy ez a benned lévő vágyat, vagy az ő vágyait az rossz irányba befolyásolja, tehát hogy azt azért szívesen elmondaná, de nem biztos, hogy mondja. Na ez meg mögött megint az szokott lenni, hogyha nem mondjuk ki, hogy gyakran ott van az, hogy egy nő nem beszél arról, hogy ő mit érez, de csak nem úgy, hogy elsőre nem úgy, hogy mindjárt a másiknak így teljesen kimondja, hanem ilyen virágnyelven, tudjátok, amit újabban nem divat virágnyelven beszélni, hanem mutatjuk azt, amit akarunk. Hát pedig a férfiak számára azért kívánatosabb lehet a kevesebb, és itt a beszédben is kimondaná dolgokat, de fél attól, hogy milyen reakciót kap, és akkor innentől kezdve nem is biztos, hogy kimondja, illetve fél attól, hogy ez hogyan fogadja a másik fél, a másik személy. Na, megnézzük itt a kevés pénzt, hogy itt mit tudhatunk meg a kevés pénzről. Miért nincsen itt esélye? Lehet a múltban olyan tapasztalata
itt a párkapcsolattal összefüggésben, vagy mint az előbb is láttuk, hogy volt neki egy olyan, vagy van neki egy olyan befolyásos személy az életében, aki újra és újra elveszi a kedvét attól, hogy ő elhiggye magáról, hogy ő mire képes, és hogy ő mire jogosult, mondjuk így az életben, tehát hogy ő mit kaphat meg. Nagyon könnyen egy szülő is nagyon könnyen el tudja a gyermekben ültetni azt, hogy ő hát veled úgyse lesz semmi se, és csak elég ezt sokszor elmondani a gyereknek, és elhiszi magáról, hogy ő semmire nem fogja vinni, és nem kell több. És ha ezt folyamatosan hallja, mert mondjuk most is olyan környezetben van, akkor innentől kezdve, amit érez irántad, és amilyen vágya lenne veled kapcsolatosan, az se szertefoszlik, hiszen ezt újra és újra megtapasztalja, hogy úgyse lesz ebből semmi. Pedig láthatóan vannak neki szép és érzései és szép vágyai veled kapcsolatban. Na megnézzük akkor, hogy mire lehet számítani a következő néhány napban, egy hétben, mire lehet számítani, ez a néző mire számíthat ettől a szeretett kedvestől a következő néhány napban, egy hétben. Mire számíthat? Hát az biztos, hogy ott leszel a gondolataiban, sőt olyan szinten ott leszel a gondolataiban, a reményeiben, a vágyaiban, hogy időnként beleőrül abba, hogy mennyire vágyik utánad, viszont az is látszik, hogy ez milyen sikeresen le tudja magát erről beszélni, hogy nem is igaz. És akkor itt most ez jött ezzel kapcsolatban, nézzük a bosszúságot, hogy mi az, ami nem igaz. Hát itt az a helyzet, hogy az a nem igaz, hogy amit mondtam, az tulajdonképpen azzal is összefügg, hogy mit hisz, amit az előbb láttunk, hogy milyen tapasztalata van egy meglévő kapcsolattal összefüggésben, és hogy azt te veled mennyire tudná ő megélni. Itt sokkal inkább azt érzem, hogy ezt ő nem tudja elképzelni saját magáról, mert egyébként a vágyaiban ott van, a reményeiben ott szerepel is, és ott viszont, tehát mint általában véve úgy megvan neki az eszményképe arról, hogy milyennek kell lenni egy kapcsolatnak, milyen lenne veled a kapcsolat, és utána pedig saját magára fókuszálva rájön arra, hogy ja, hát ebből csak annyi hiányzik, hogy én nem vagyok alkalmas, hogy én nem tudok megteremteni, mint ahogy az előbb is mondtam, hogy nagyon könnyen egy szülő, egy nagyon is befolyásos személy pillanatok alatt ki tudja az ember hitét, vagy el tudja az ember hitét venni attól, amire vágyik. Na még itt megnézzük a hamisságot. Hogy hosszú távon ő erre alkalmatlan. Ezt mutatják itt is, hogy ne akarja saját magát félrevezetni, úgysem támogatott ez az égiek részéről, és hallani is véli ezt a fajta negatív szöveget a fejében, és ez gyakran előfordul sok mindenkivel, hogyha akinek ilyen önértékelési problémája van, hogy állandóan megszólal a hang a fejében, hogy de úgysem tudod elfelejteni, úgysem tudsz ellene tenni, úgysem vagy eléggé jó neki, úgysem téged választ. Ezek az úgysem, ezek a gondolatok állandóan így eszünkbe jutnak, és bizony ezek a
romboló gondolatok, viszont ezzel mindegyikkel lehet kezdeni valamit, ezeket le lehet magunkban gyűrni, és akkor mindjárt jobb lesz a megélési lehetőségünk. Ebben tudok segíteni nektek, hogyha most néhány napig lehetőség van arra, hogy jelentkezzetek, arra, hogy megnézzük nálatok ez hogy van, és megbeszéljük ezeket a dolgokat. A leírásba tudtok az e-mail címemre írni, és akkor megbeszéljük azt, hogy mikor, hogyan. Ha viszont nem, akkor köszönöm, hogy itt vagytok és nézitek a videót. Köszönöm, ha megírjátok kommentben, vagy bármilyen interakcióban, lájkkal, vagy bármi mással, az, hogy segíte nektek valamit, azt, amit most elmondtam, most is, mint ahogy minden videóban próbálom hétköznapi szituációkra lehozni az általános szövegeket, és megmutatni azt, hogy hogyan lehet változtatni, mert itt is az ő esetében is erről van szó, hogy elhiszi azt, amit mások mondanak, és egyszerűen nem hisz a saját magában, már pedig mindennek a kulcsa ez, hogy higgyünk magunkban, ugye, ahogy mondja a mondás is, hogy segíts magadon, az Isten is megsegít, először nekünk magunkkal kell, szemben vannak feladataink, ebben segítek, úgyhogy köszönöm, hogyha itt vagytok, és legközelebb is, és ameddig nem találkozunk, vagy ameddig nem jöttök hozzám, addig pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!